Eltérő következtetést vontak le a jelöltek a Közös Ország Mozgalom felméréséből a Csepel-Soroksári választókörzetben. A kutatás szerint ott ugyanis nem egyértelmű, hogy ki a legesélyesebb ellenzéki jelölt. Elemzők szerint, ha senki sem lép vissza valamelyik ellenzéki jelölt javára, a fideszes Németh Szilárd győzelme biztosra vehető. Nekem az teljesen mindegy, jöhet bármelyik. Így reagált Németh Szilárd még januárban arra a bejelentésre, hogy az MSZP is indít jelöltet a választókörzetben. Itt egyébként 2014-ben az újrainduló és most az együttben politizáló Szabó Szabolcs győzött. Nem érdekelnek, tehát azt hiszem, itt most marakodnak, zsarolgatják egymást, képtelebb ötletek jönnek. Felem Gobbi Hilda is elindulhat. Azóta azonban kiderült, a választók 58%-a szeretne kormányváltást a Csepel-Soroksári körzetben, a Közös Ország Mozgalom közvéleménykutatása szerint. A felmérés viszont nem tudta egyértelművé tenni, hogy ki a legesélyesebb ellenzéki jelölt ezekben a kerületekben. Azt látták, hogy a szocialista Bangóné Borbé Ildikónak nagyobb sansza lenne megszorongatni Németh Szilárdot. Ahhoz képest, hogy két és fél hónapja jelentem meg Csepelen, nagyon-nagyon jó eredményt kaptunk, és én bizakodó vagyok, hogy ez az eredmény alá fogja támasztani, hogy ki az esélyes jelölt, és kinek kell állva maradni április 8-án. Az elemzés azonban arra is rámutatott, hogy Szabó Szabolcs nagyobb arányban lenne képes integrálni az ellenzéki szavazókat a szocialisták jelöltjénél. Ha vannak visszalépések, és a legesélyesebb jelöltre várra lépnek vissza a kollégák, ami a kutatás szerint, vagy aki a kutatás szerint én vagyok, akkor meg le tudjuk győzni Németh Szilárdot, pont úgy, mint 2014-ben. A felmérés szerint most helytállna a versenyben az LMP-s Tenk András is, annak ellenére, hogy 4 évvel ezelőtt a legkevesebb listás szavazatot kapta a párt a választókörzetben. A Jobbik az MSZP-hez hasonló eredményre számíthatna. A Momentum jelöltje a közvetlen becslés alapján mindössze 1%-ot kapna. A Közös Ország Mozgalom kutatása szerint, ha nem lesznek visszalépések a körzetben, Németh Szilárd viszonylag könnyed győzelmet arathat április 8-án.